Július óta most először kaptunk frissítést a City Skylines 2-höz. Kellemes délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Live szokásos hétfői tartalma. A City Skylines 2, ahol tovább építjük az európai stílusú Flora városát. Az új frissítés pedig elsősorban különböző propokat tartalmazott, amik már alapból is benne voltak modokkal a játékban, de most, hogy ezek belekerültek, és nagyon jól csoportosítva láthatóak, ezért ezen irányú modot rögtön azzal a lendülettel azonnal ki is vettem a játékból. Most úgy tűnik, hogy viszont ez a frissítés másfajta változásokat is hozott, ugyan a Colossal Orders csak azt írta, hogy a hajléktalanokkal kapcsolatos problémát oldotta meg, de úgy látom, hogy ezáltal nagyobb lett a kereslet például a rezidentálokra is, valamint még egy sereg másik dolog is változott. Most még úgy tűnik, hogy pozitívban van a pénzünk, de ez meg fog változni. Ha például azt nézzük, hogy mondjuk a krematóriumok, amikből a korábbiakban nem lehetett eleget építeni, most konganak az ürességtől, akkor rögtön azzal lehet kezdeni, hogy 2 le is zárok. Ez mondjuk még maradhat, de ez a nagyon frissen felépült, ezt már le lehet zárni. Egyelőre úgy tűnik, hogy használják, de valószínűleg, hogy egy ekkora városnak 1 darab kórház, illetve 3 darab klinika, az túlságosan sok lesz, tehát úgy tűnik, hogy e tekintetben is belenyúltak a játékba. És akkor nem is beszélve a rendőrségről, na már el is kezdett csökkenni a pénzünk, illetve a börtönökről. A korábbiakban nem tudtam elég börtönt építeni, most úgy, hogy 600-as kapacitású a börtön, összesen 82 rossz fiú van, úgyhogy úgy, ahogy van, a börtön toldaléképületeit mindenképpen lezárom, hogy legyen profitunk, majd még további épületeket lehet lezárni. Ha pedig az oktatást nézem, akkor ott nagyjából kényelmesen el vagyunk, talán a college-nak a toldalék épületét azt le lehet zárni, legalábbis egyelőre. Van toldalék épülete a college-nak, csak nem toldalék épületként jelenik meg, hanem már magában az épületben található egy épületszárnyként. Ami nagyon jó, hogy a lakosságunk az szinte kilőtt, mint a rakéta, ami kevésbé jó, hogy a közlekedést viszont még mindig meg kéne oldani. Mivel ez a rész már eléggé beépült, és még további építések várhatóak itt, ezért nem lesz az elkerülhető, hogy ide valamilyen kötött pályás közlekedési kapcsolatot ne csináljunk, és azt gondolom, hogy talán ezt a hidat föl is lehet erre használni, kivétel akkor, hogyha itt is át tudom majd vezetni a villamos, kipróbáljuk. Hát elvileg egyébként működhet a dolog. Jó, akkor itt vezetjük át, hogy tudniillik minél több részt tudjon lefedni ebből, az irodanegyedből. Kicsit egyébként van egy ilyen Helsinki érzésem, mert ott volt ez, hogy a villamos fölment a hegyoldalba, ahol irodák voltak, és utána egy ilyen hurkot tett meg. Az másik kérdés, hogy Helsinkiben ez úgy nézett ki, hogy a mélyben pedig ott futott a vasút. Hát ki tudja, majd lehet, hogy egyszer idáig is eljutunk. Minden esetre az jó, hogy most tudtunk csinálni a Tujának egy ilyen külön hidat, mert akkor nem fogják egymást zavarni az autók és a villamosok, itt pedig valami extrém mennyiségű ember kezdett el menetelni, akkor ezt, amíg megoldom, addig fölfüggesztem a villamosépítést, legyen itt is egy kapcsolat, meg akár itt is lehetne, csak ide nem fog ideférni, nem baj, ide viszont idefér, és így. Akkor így ki is tudnak jönni innét. Folytassuk akkor a villamos építését, ez egy észak-déli irányú kereszt vonal lenne, na most nagyon csúnyán
néz ki a költségvetésünk, ami pedig azért néz ki csúnyán, mert hogy csak rendőrségre 1 milliót költünk, egészségügyre pedig 1.200.000. Mit lehet ezzel csinálni? Itt már egyre kevesebb a beteg, de a 82 az még eléggé sok, viszont ez jelenti a legnagyobb fenntartási költséget és egészségügyi intézmény közül. Ez itt csontra van, itt viszonylag kevesebb ember van, de elvileg ezeket át lehet irányítani ide, és akkor van még nekünk egy, ami szintén csontra van, ez a Small Medical Clinic, és tulajdonképpen még itt van egy, ami szintén csontra van. Hát ez nem túlságosan jó hír, mert hogyha ezt ki tudnám kapcsolni, akkor már mindjárt pozitívban lenne a költségvetés. Ha viszont a többit kapcsolom ki, akkor viszont nem fogunk abból a szempontból jól állni, hogy csak egyetlen egy kórház fog jutni erre a viszonylag nagy városra. Úgyhogy akkor ezt még majd végig kell gondolni. Most egyelőre megépítem a villamost. Ha nagyon-nagyon akarom, és itt nem zavar be semmit sem, akkor itt is lehet húzni a sínt, és mennyivel jobban néz ki, mint hogyha az autók között menne el. Szerintem én itt a Glade Streetnél szeretném átvezetni a pályát. Ez többféleképpen megvalósulhat. Amit ilyen elegánsnak tudok mondani, hogy ezt itt kicseréljük sétáló utcára. Ügyeskedni kell vele, nehogy nem engedi simán oda csatolni. Jöhet tovább a Vili, és akkor így. Ez egy jó kis merész átkötés, plusz még ide kell építeni, és akkor itt viszont már nem úszhatjuk azt meg, hogy ne a közúttal egybevezessük. Ilyen esetekben azért érdemes megnézni, hogy hol van busz, hogy lehetőleg ott, ahol már busz található, ott ne vezessük, vagy minél kevesebb részben csatlakozzon ez. Igazából én úgy vezetném akkor, hogy ezt megfogjuk, itt erre eljöhet, eléggé nagy hajtűkanyarokat fog tenni, de az végülis nem baj, és akkor itt lenne neki egy átvezetése. Magas vezetésben nem igazán, mert már a stráda maga is eléggé magasan van, tehát akkor csak még följebb kéne emelni ezt. Érdekes, itt rögtön megépítette ezt a kis hidat magától, jó, rendben, ha már így tett, akkor legyen, ez így, és így fog megvalósulni. Itt van egy egyirányú utca, ami azt jelenti, hogy a villamos is csak egyirányú lehet, az nem annyira jó, akkor ezt viszont muszáj lesz visszarakni kétirányúvá. Mert hogy az lehetséges, hogy te kétirányú utcát építesz egyirányú villamossal, de az nem lehetséges, hogy egyirányú utcát építesz kétirányú villamossal. És akkor szerintem itt már mehetünk így erre tovább föltárni a Minerva Vespernek azon részeit, amik eddig még nem kiszolgáltak. Rögtön szét is dobta, akkor majd fölépülsz máshogy. Most nem tudok veled mit csinálni. Különösen, hogy minden modot kilőttem, de majd ezen változtatunk, csak most óvatosságból inkább mindent kilőttem. És akkor itt szépen csinosan meg tud fordulni. Továbbiakban pedig majd itt lehet ezt tovább vezetni. Nézzük meg, mit tudunk így alakítani. Rezidentálokra úgyis nagyon nagy kereslet van. A költségvetésünk az valami brutális állapotban van. Megcsinálom először a villamost, aztán foglalkozunk vele tovább. A cél az, hogy így olyan új részeket szolgáljunk ki, amik eddig még nem voltak. Itt annak érdekében, hogy legyen valamilyen kapcsolat, hát ez nem a legszebb itt, mert itt ugye keresztül megy a főúton, de mondjuk ez az autópálya, tehát akkor
ez még akár maradhat is. Na most az viszont fontos lenne, hogy akkor itt is legyen egy megálló, hogy ez átszállást azt meg tudjuk könnyíteni. Itt ráadásul 2 darab villamosra is át lehet szállni. Menjünk tovább, mert a forgalom által kevésbé érintett szakaszról beszélünk. Mindenképpen azt szeretném, hogyha sűrű megálló kiosztású lenne. Ide majd úgyis teszünk be dekorációt. Itt van a villamosnak az önálló hídja, a park. Ide már majd épülhetnek még egyéb épületek, és akkor itt fog megtörténni a fordulás, ami azt is valószínűsíti, hogy mondjuk itt előtte, hogy ne zavarják be egymást, még meg kéne állnia a busznak. Aztán a későbbiekben ez majd még bővíthető lesz, inkább déli, mint északi irányba, mert északon ott már a hegyre eléggé magasan felkapaszkodik, és ha ezt a villamost megépítettük, akkor 1000-rel terjeszkedésbe kell kezdeni, mert brutálisan sok pénzt veszítünk. Ennyit erről, hogy a frissítés csak mit módosít, most megint mindent jól összekavartak. Meg vagyunk a villamossal, a 3-as számú vonal, lehet egy ilyen narancssárgásabb, 4 meg 5 az 9, és valószínűleg, hogy ide is nem kell feltétlenül több, mint 5, de 6 darab kell, 4 meg 5 az 9, meg 6 az 15. Itt van a garázs, ezt egyszer ki lehet bővíteni, és akkor pont meg vagyunk. Foglalkozzunk akkor a költségvetéssel. A probléma az, hogy nagyon sokat költünk arra, hogy különböző szolgáltatásokat nyújtsunk a lakosságnak, úgyhogy akkor a kórházat első lendülettel ideiglenesen le is zárom, azzal már 20 000-et meg is spóroltunk. Legalábbis ideiglenesen. Csak ugye ezzel az a baj, hogy rengeteg alkalmazott is kerülne így az utcára. Posta szortírozó központ szintén egy olyan dolog, ami alacsony kapacitással működik, le lehet zárni, és akkor nézzük tovább. Majd fokozatosan ezeket vissza fogom nyitni, de most nem tudok mit csinálni egyelőre. Itt 1 darab autót vesznek igénybe a 17-ből, úgyhogy ezt is le lehet zárni, és akkor a többit meg majd meglátjuk. Mindenképpen el kell kezdeni terjeszkedni, de nagyon gyorsan, és én azt gondolom, hogy az irodák, illetve a nagyobb méretű lakóházak is jöhetnek. Batár nagy iroda. Simán el fog ez itt férni, meg még a 2 kicsi is. Picit díszítsünk is akkor, hogyha már itt van ez a 2 kis luk. Ez egy új funkció, ami most került be a játékba, és végre már aránylag Move It mód nélkül is normálisan lehet ezeket forgatni. Nem azt mondom, hogy tökéletesen illeszkedik, de a célnak megfelel. Sajnos fát nem tudok a közepébe tenni, pedig az jó lett volna. És ez viszont azért jó, mert hogy most már sokkal könnyedebben lehet ezek között, a propok között navigálni. Igaz, hogy ugyan nem lehet úgy keresgélni közöttük, hogy beírom a megfelelő kifejezést, de igazából ez nem is annyira szükséges, mert elég sok kategóriába vannak ezek csoportosítva, ahhoz ráadásul lehet köztük görgetni is, hogy ki lehessen normálisan alakítani a kereső nélkül is ezeket a tereket. És ez egy nagyon jó használható funkció, úgyhogy ez nagyon jó, hogy bekerült. Amit mondtak a készítők, hogy ez még nem a Detailers Patch 2, hanem csak a Detailers Patch 1.18, ami viszont azt jelenti, hogy akkor tervezik, hogy lesz Detailers Patch 2 is, ami akkor még nagyobb volumenű lesz majd. Itt már le is táborozott a hajléktalan. Mondjuk azt mondták, a hajléktalanság problémáját megoldják, nem mindent kell elhinni.
Ide még ki tudunk alakítani egy kisebb terecskét. Ez egyébként nagyon jó, hogy ezt tényleg most már kézre esően meg lehessen ezeket csinálni. És szerintem azt tervezik, hogyha mondjuk jön egy olyan kiegészítő, mint akár a Park Life volt, vagy valami hasonló, akkor még több ilyen prop lesz, amit föl tudunk használni. Egyébként ez időszerű is volt, mert a City Skylines egyik, nem azt mondom, hogy riválisának, inkább kis testvérének mondott Hi-Rise City-ben, ez már az Early Access-ben is elérhető volt, hogy ilyen propokat le tudjunk rakni. Már is mennyivel barátságosabban néz ki. Terjeszkedjünk akkor tovább, mert csak abból lesz pénzünk. Különösen, hogy több helyen jelezték, hogy nem találnak elegendő munkaerőt. Az általános iskola van kapacitás határon, úgyhogy majd ott kell valamit tenni. Viszont most nagyon szívesen épülnek be a rezidentálok a korábbiakhoz képest, meg főként. Ide tervezek egy kis játszóteret. Valószínűleg azért a Propline Tool-t azt majd be fogom izzítani, azért ez egy hasznos dolog lehet. Meg lehet, hogy a Move It módra is szükség lesz, hogy ezeket rendesen egyenesen be lehessen állítani. Ó, még uszoda is van, hogyha akarjuk. Ilyen függőszék, és így tovább üvegház. Tulajdonképpen csak a fantázia szab határt annak, hogy mit alkotunk. Az már egy jobb kérdés, hogy mely propokat emelték át a játékból. Azért úgy láttam, hogy nem mindegyiket. Tehát például mondjuk a kutyaparknak a propjait nem látom itt, de aztán lehet, hogy még csak nem találtam meg. Nézzük még ide, milyen nagy épületet tudunk építeni. Nem szeretném megenni a rezidentálokra vonatkozó keresletet, de talán most ez a veszély nem fenyeget. Különösen akkor nem, hogyha rendesen építünk low density rezidentálokat is, illetve nagyon óvatosan parkot is lehet ide lerakni. 20 000 a veszteségünk. Hát gyerekek, ebben a játékban mindig van valami, amit meg kell oldani. Vagy nincs kereslet a rezidentálokra, vagy éppen veszteségesek vagyunk, hihetetlen. Nézzünk rá erre a productionre. Úgy látom, hogy egyébként az alapcuccokból rendben vagyunk. A kőolaj származékokkal van a probléma, meg a feldolgozott termékek, hogy azokat kell importálni. Illetve itt az a probléma, hogy Vulcanusban nincsen elég ember, aki dolgozni tudna. Most ha én ezt itt beépítem, meg lehet próbálni egy ilyen low rent housinggal, úgyis az már régen volt. Jó, már csak 15 000 a veszteség, de ez úgy, hogy mindent kikapcsoltunk. Közben nézném, hogy használják a mi új villamosunkat, egészen jól, ez a 10-11%, ez nem rossz. Most jelen pillanatban az 1-es, amit a legkevésbé használnak, és egyre megy vissza a veszteség. Miután annyi ideig nem volt rezidentál, most hirtelen föltámadt rá az igény, de ez nyilván azért a frissítések következtében is volt, tehát itt mindig, hogyha van valamilyen frissítés, akkor arra föl kell készülni, hogy az meg fogja bonyolítani a játékot. Nem kicsit, hanem nagyon. Ide egészen biztos, hogy jöhetnek a medium rezidentálok, méghozzá ilyen kis kettesek, és akkor emögé viszont kerülhetnek high density-k is, mondjuk ilyen 3-asok. Most ezzel szerintem egy időre elég is lesz a rezidentálokból. Azt kéne lehet meggondolni, ja, de itt látom is, hogy jön valami busz, akkor itt már te kaphatsz is egy megállót. Nem, akkor nem így, hanem ez ellenkező irányba megy, akkor így. Át tudtok oda sétálni, nem lesz ebből probléma. És majd itt akkor megcsinálom ilyen zölden. Ezt közben már csak 4 számjegyű a veszteségünk.
az is valami, de az is igaz, hogy ezáltal azért a nem megbízható egészségügyi szolgáltatással, illetve a magas bűnözéssel is elégedetlenek, és ami legjobban tetszik nekik, az a megbízható postaszolgáltatás. És úgy tűnik, hogy még mindig van igény rezidentálokra. Megnézzük itt a másik oldalon, mit tudunk ezzel kezdeni. Közben pedig akkor elmondanám, hogy hogyan állunk most a City Skylines frissítésekkel, pontosabban a kiegészítőkkel. A City Skylines Facebook oldalon azt írták, amikor megkérdezték, hogy mikor lesz a kiegészítő, hogy ez a Paradox-tól függ. A kiegészítő, a Bridges and Ports, az 2025. januárjára várható, jelen állás szerint, pontosabban 2025 első negyedévére, a januárral szerintem csak egy igen optimista várakozásomat fejeztem ki, viszont azt mondták, hogy hogy a Content Creator Pack-et mikor adják ki, az teljes egészében tőlük függ. Tehát ez azt fogja jelenteni, hogy már nagy valószínűséggel a hónapban számíthatunk, hiszen a 2024 harmadik negyedéve a harmadszorra elhalasztott dátum, az most már szeptember hónappal véget ér. Lehet, hogy ez pont ugyanaz lesz, mint a Beach Properties-nél, hogy utolsó pillanatban adják ki, csak aztán nehogy ez is olyan bukás legyen, mint a Beach Properties. Viszont az azért látszik, hogy igyekszenek a fiúk. Tehát most is kaptunk egy frissítést végre, és egyébként egészen jól használható. Majd még azt kigondolom, hogy hogyan lehet a közepébe fákat tenni, de úgy tűnik, hogy egyelőre nem hagyja, ezt csak Move It móddal lehetne megvalósítani. De hogy néz ki egy ilyen kis hencsergő? Egyszer, meg még egyszer. Ez itt elég csúnya, ezt meg kell normálisan csinálni. Ha más nem, legalább valamilyen fásítás legyen. Ezen nagyon jól el lehet bungyurkázni egyébként, hogy mennyi mindent építünk ide. Még azt nézem, hogy ami nekem itt hiányzik, talán a lámpák, amiket viszont nem raktak ide. Igen, azt majd még egy következő körre be kéne tenni, mert ez nem lámpa, hanem gázmelegítő. Nyilván majd ez is fejlődni fog, de például a sírokat is ide rakták. 300 különböző ilyen propot kaptunk, ami egyébként megegyezik azzal, ami annó a Parklife-ban volt, és már pozitívban van a pénzünk. És hát igen, most lett ez probléma, úgyhogy most muszáj lesz bekapcsolni. Ez csak az a baj, hogy akkor viszont rögtön azzal kell számolni, hogy 25 000-es veszteségünk van. Próbáljuk meg ezt valahogyan lefaragni, hát ha sikerülni fog, viszont azt meg nem engedhetem meg, hogy itt tömegesen pusztuljanak az emberek. Menjünk tovább, 4-es, meg 4-es, és akkor itt is, hogy változatos legyen 3, 3, 3, itt ez jó szoros lesz, de nem baj. Ide pedig akkor kialakítok egy kisebb parkocskát, még ami szintén hiányzik, de én gyanítom, hogy azt majd újabb frissítéssel vagy kiegészítővel fogjuk megkapni, hogy a kerítéseket is tudjuk építeni, viszont az már akkor valószínűsítené egy Propline Tool meglétét is. Ez eléggé úgy néz ki, mint nagyanyám gyűrt szőnyege, ez a rész, ez így csúnya. A fák azért nagyon jók, mert ápolnak és eltakarnak, tehát ezáltal ki lehet sikálni olyan dolgot is, ami esetleg mondjuk az egyenetlen terepből fakadna. Most ahogy bekapcsoltam a kórházat, abban a pillanatban meg is oldódott ez a sok mentőautós probléma, viszont a költségvetésünk meg megint gatya, akkor nem marad más hátra,
mint hogy tovább terjeszkedjünk. Még azt is el tudom képzelni egyébként, hogy itt is legyen majd egy vasútállomás, illetve ugye itt már meg van építve a villamosnak a pályája, de maga a villamos még nem. Az elgondolkodtató lehet, hogy akár ezt a villamost kihúzni egészen idáig, eddig az intermodális csomópontig. Most viszont akkor, mivel itt elég jó a közlekedési kapcsolat, már a villamos nélkül is, próbáljunk meg ide a rezidentálokkal terjeszkedni. Mehet egy-két high density rezidentál, sőt akár low rent housing is, de ehhez előbb megnézem, hogy itt, ahova én beépítettem a parkhoz, a low rent housingok hogyan viselkednek. Úgy látom, hogy egészen jól. Lehet, hogy most már nem lesz az a probléma, hogy tönkre mennek. Akkor nézzünk egy-kettő így próbaképpen, mondjuk 2 darab ilyen 5x5-öset. Már szeretném, ha egységes lenne, köszönöm. Szóval valószínűleg, hogy még ebben a hónapban készhez kapjuk az újabb kiegészítőt. A konzolos részről egyelőre még semmilyen hírek nincsen. Mindig azt válaszolják, hogy ha majd készen állnak, akkor erről majd fognak valamit mondani. Ez mondjuk engem kevésbé érint, de nyilván akik konzolon akarnak játszani, azoknak ez nagyon is fontos. És az viszont látszik, hogy tényleg nagyon rámentek erre, hogy minél jobban tudjuk dekorálni a városunkat, például mondjuk egy ilyen parkoló is felfogható dekorációnak. Úgy tűnik, már jó sokan fogják ezt a vonatot használni. Egész csinosak ezek a low wealth rezidentálok. Jöhet mellé óvatosan, ilyen high density. Ugye mondtam ezt a szabályt, hogyha 2 vagy 3 épület van egymás mellett, ami ugyanolyan, akkor az még nem hat monotonnak. Ez alól kivétel, hogy akár valóban lehet 6 vagy 7 épület, vagy akár még több is egymás mellett, abban az esetben, hogyha annak van valamilyen elrendezése, és nem csak úgy egymás mellett található, majd próbálunk a későbbiekben olyan lakóparkot is alkotni. Úgy látom, hogy bőven el fog férni még egy parkoló. Még akár egy ilyen nagyobb is. Ezzel párhuzamosan pedig ki lehet tiltani az autókat. Egész masszív lakótömb épült ide be, és akkor innét is húzzatok el a parkolóba. 4 számjegyű, már csak a veszteség, de azért nem könnyen adja meg magát, és itt már pont a város szélén vagyunk, de nem baj, ennek kiváló a közlekedése itt, rendszeres vonatkapcsolat, buszok, úgyhogy így ide szívesen is fognak költözni, aztán majd, ha lesz pénzünk, akkor ki fogjuk tudni terjeszteni a fennhatóságunkat, és még laza 13 000 tapasztalati pont a szintlépésig. Hogyha ez itt beépül, akkor már értelme lehet villamost is ide vezetni. Ide viszont most mindenképpen a kertes házakat szeretném, lehet ezt így is most húzni. Ráborítjuk a festékes vödröt, ahogyan mondani szoktam. Ez egy kertes ház esetén egyáltalán nem probléma, illetve még az ilyen sorházak esetén sem. Különösen azért nem, mert hogy ahhoz, hogy signature buildinget érjünk el, ahhoz azért elég keményen meg kell dolgozni. Mindjárt sikerül a kórház okozta veszteséget is letudni. Stadion környékére szívem szerint irodát tennék, de most arra van a legkevesebb kereslet, most megint a rezidentálok pörögnek. Az ilyen nagyon hosszú, hogy fog beépülni? Szerintem ez akár jól is mutathat itt.
Ide a végére pedig majd kitalálok valamit, ami által az jobban fog kinézni. Még itt egyébként egy kis utacska akár el is férhetne, de nem fog, mert nagyon szűken vannak itt a házak, de ez itt el fog férni. Annyi, hogy ezt itt így meg lehet szakítani. Megnézem, hogy a kicsi low-rent housingok azok mit tudnak, illetve ide is jöhetnek még sorházak. Akkor viszont ez azt jelenti, hogy itt a közlekedést meg kéne oldani, méghozzá szerintem az lesz, hogy akkor a 4-es A járatot fogjuk erre eltéríteni, mind a két irányba, lényegében ez működhet, mert akkor csak ellenkező irányból megy be a Universe Stationbe, és akkor így már a buszkapcsolat is megoldódott. A vasútnak itt azért nem csinálnék állomást, mert az már nagyon lassítaná. És akkor ide még jöhetnek fák, ezt itt nem kell nagyon túltolni. Még esetleg majd itt lehet valamit csinálni. Most talán már el fog férni a büdzsébe egy park. Ezt nem mondom, hogy itt a legszebb. Akkor legyen ez csak ilyen zsákutca. City Skylines 1-ben egyébként elég probléma volt az, hogy igazából a játék nem támogatta a zsákutcákat. Most a CS2-ben talán valamivel már jobb a helyzet. És mint tudjuk, ki lehet húzni magát a parkot is, hogyha akarjuk. És megint pozitívban vagyunk. Na végre. Mennyi minden beépült. Ez a nagy disznó, ez nekem itt nem tetszik. 216 embert fogad magába, de olyan tájidegen az egész, úgyhogy akkor lecserélem mediumra, ami által megint nyilván rosszabbul fogunk állni pénz szempontjából, de most nem az az elsődleges, illetve az is fontos, de az meg még fontosabb, hogy normálisan nézzen ki a város. Jó, annyira nem is nyomta ez meg a költségvetést. Ide a Saturnus környékére még simán elfér, majd parkoló. Az egyébként egy jó dolog lenne, hogyha ilyen beépített parkolóval ezek a kisebb állomások is rendelkeznének, vagy akár toldaléképületként lehetne használni. Most már 3%-os a kihasználtsága az A vonalnak. Mindenesetre most már legalább utaznak is rajta valamennyien. És akkor ez majd még folytatódni fog, amint ki tudunk terjeszkedni majd itt a folyón túlra. A pálya az már megvan, csak még az egy következő lépés lesz, mire arra elszánom magam. Hamarosan ide meg lehet építeni majd a villamos kapcsolatot is, de egyelőre még gondolkodom azon, hogy ez hogyan lenne nekünk jó, mert ugye ez egyáltalán nem mindegy, hogy hogyan fog menni. Az biztos, hogy ide jöhet egy-egy megálló, és akkor ezt rögtön be is kell kötni, mert máskülönben nem fogják használni. Ide jöhetnek a sorházak, nem tudom, hogy a 2x2-es, de fölépül. Medium residentál, de mondjuk tolunk egy 6-ot egymás mellett, hogy hogy fog kinézni. És akkor ez viszont azt jelenti, hogy 3 villamos vonalunk van jelenleg, és a kórház még nincsen kiszolgálva. Vagy létrehozok egy negyediket is, ami az egyik lehetséges megoldás, vagy azt mondom, hogy kiterjesztem az 1-est. Viszont akkor az 1-esnek kéne hol megfordulnia. Az 1-es jelen pillanatban jön a vulkánus szélétől, és itt ilyen csonkán végződik. Erre tudnám vezetni, vagy így, ez így hosszabb lenne, talán nem is lenne annyira értelme, vagy így, de így akkor csak egy-egy megállóval hosszabbodik meg. Ez az 1-es. A 2-es, az, ami egy ilyen nagy kört fog tenni, indul a vasútállomástól, és egészen így idáig
fog jönni. Illetve van a 3-as, az észak-déli járat, az nyilvánvalóan nem játszik. Még az is lehet, hogy egy 4-es villamost kell beindítani. És azt nézem, hogy milyen a forgalom, de nem látom, hogy olyan nagyon nagy lenne. Úgyhogy akár az is lehet, hogy akkor egy 4-es villamost beindítunk. A 2-essel az a probléma egyébként, hogy túlságosan hosszú. Azon is lehetne gondolkodni, miután újabb toldaléképületet már nem lehet ennek a villamosreméznek építeni, hogy egy új villamosremézt valahol fölhúzni, és akkor a 2-es, illetve a leendő vonalakat az jobban tudná kiszolgálni. Elvileg ez el fog tudni férni. És már majdnem jók vagyunk, de ezt a Madison Street-et is el kell tenni az útból. Így lehet akkor ezt megoldani. Ez 10 új villamost fog jelenteni, amit majd lehet 15 villamosossá bővíteni. Akkor a leendő 4-es vonalnak az lenne a feladata, hogy kiszolgálja a Universe Station-t, itt ezt az új lakónegyedet, aminek még nincsen neve, de hamarosan lesz, a kórházat, és akkor így menjen tovább a Vesta felé. Az viszont egy jó kérdés, hogy merre lehetne ezt tovább vezetni, viszont van egy ötletem. Én arra gondoltam, hogy itt ugyan ki van szolgálva buszokkal, de hogyha ezt nézzük, akkor itt a gyárnegyednek csak a szélén fog elmenni, ez az 1-es villamos, tehát akkor a leendő 4-es az jöhet erre. Például, ha jól nézem, még ezt egy bizonyos szakaszon bővíteni is lehet. Hát akkor ahol tudjuk, ott bővítsük. Itt viszont már le tud térni, és tud a parkon keresztül jönni. Itt lesz majd egy szűk keresztmetszet, ahol viszont visszakanyarodik az útra. Ez itt megint egy kritikus pont, hogy lehet megoldani. Nem lenne jó, hogyha itt ezzel a rengeteg busszal szintbeli kereszteződést alkotna, de van rá egy ötletem, méghozzá az, hogyha lehet, és ippek, hogy lehet, akkor menjen ez be itt egy alagútba, és akkor majd itt tud följönni. Sikerült megépíteni, és akkor ez a 4-es vonal, ez egészen hosszú lesz, mert lényegében ez pedig egy ilyen kelet-nyugati irányú vonal lesz. Indul a Universe Station-től, és egészen ide a Vulcanus széléig fog menni, de úgy, hogy rendesen föltárja közben ezeket az ipari üzemeket is. Lassanként úgy érzem, hogy már nem is vagyunk messze attól, hogy megvalósuljon a fonódó villamos hálózat, mert ez már rendesen fog fonódni mindennel. Itt lesz egy szűk keresztmetszet, az tuti, de úgy látom, hogy nem annyira sokan vannak, hogy ez problémát okozzon. Itt ugye nem tudom megoldani a megállót, tehát ahhoz, hogy az 1-esre átszálljanak, majd kicsit vissza kell sétálniuk. Itt 1, 2, 3, 4 közös megálló, majd pedig a kórház, az új lakónegyed, illetve a Universe Station, és itt abszolút meg tud fordulni, és akkor ide elhelyezünk még egy jelölőt. Mehetünk is. Aztán az, hogy ennyire fonódik, majd meglátjuk, hogy hogyan fogja viselni, de remélhetőleg nem lesz vele probléma. Íme a 4-es villamos megszületett, minden eddiginél hosszabb, hiszen közel 10 kilométer, és a színe pedig sötét sárga. Ezáltal egy teljes fonódó hálózat alakult ki a Vestának az északi részén, amit még viszont mindenképpen meg kell tenni, hogy ezt a részt egy kicsit normálisabban megcsináljuk. Ezeket pedig már teljesen innét küldtek ki, szerintem tuti szükség lesz a toldaléképületre is.
Ide már nem építenék semmit, az esetleg viszont elképzelhető, hogy ide még egy megállót beépítek. És majd akkor szintén feladat lesz még a Juno parkot rendesen megcsinálni. Hát megint 40 ember miatt tartjuk fenn a kórházat. Nekem elég kevés, de lehet, hogy akkor ki lehetne kapcsolni ezt a helikopteres történetet. Ilyet mondjuk lehetne építeni, csak ez drága. De akkor csapassuk, hadd jöjjön az XP, és közben itt a tél, újra. Tűnik, hogy akkor tovább kell a rezidentálokkal terjeszkedni, illetve szerintem pár ilyen mixed housing is elférne. Csak ezek, mivel faltól falig levő épületek, ezeket jó lenne úgy építeni, hogy egy vonalban legyenek, és akkor erre még találni kell egy alkalmas részt. A probléma a munkaerőhiány, akkor ez azt jelenti, hogy menjünk rá a rezidentálokra, ez az oldal is beépülhet simán, száll egyenesen. Jaj, ezek a veszteségek. Nagyon számosak, akárhogyan is nézzük. Igen, ugye a sok futballpálya is okozza a problémát, és megint muszáj lesz ránézni a költségvetésre. Tűnik ez már csak egy ilyen, hogy bekapcsoljuk, meg lekapcsoljuk a kórházat. Nagyon-nagyon sok pénzt viszel. Úgyhogy most egy kicsikét pörgessük be, hogy jó profitunk legyen, és utána megint vissza fogom kapcsolni. Hát ez nem a legszerencsésebb, de most jelen pillanatban nincsen jobb ötletem. Egyetemre egyre kevesebben mennek, és college-ba is, viszont általános iskolába pedig nem tud már mindenki eljutni. Amint kikapcsolom, rögtön megjelenik a probléma. Hát akkor kapcsoljuk vissza. Most ilyen tili-toli lesz. Viszont mi a helyzet a többivel? Itt már elég kevesen vannak, és ennek azért van egy fenntartási költsége. Jó, akkor ezt kikapcsoljuk, a másikat pedig be, a nagy kórházat, és akkor majd meglátjuk, hogy ez hogyan alakul. Városháza, itt a környékre majd csak valamilyen parkot tervezek, és a kórház mögé sem tervezek semmit. Mindjárt jön nektek a mentőautó, ide mögé mehet az ABC. Hát ezen a részen már van egy ilyen Workers in the Resources Soviet Republic érzésem, majd azt is fogjuk folytatni egy stream alkalmával, csak most egészen egyszerűen annyi új és jó játék jött ki, hogy vannak, amik így háttérbe szorulnak, de hát a City Skylines 2 az kvázi örök minden hétfőn, vagy amíg tönkre nem megyünk, de ha tönkre megyünk, majd kezdünk új várost. Ebből nem fogok problémát csinálni. Szerintem az ipart is lehetne egy kicsit még fejleszteni, illetve ránéznék, hogy milyen messze vagyunk a Signature Buildingektől. Itt már ettől az Old Factory Candace-től már nem vagyunk olyan messze, illetve a Vertigótól sem, de azért még kell rajta dolgozni. Ezt a legnehezebb kioldani, a Commercial Signature Buildinget, a legkönnyebb pedig az Industrial Signature Buildinget. A SwitchCon-tól se vagyunk már messze, és az 1000 tapasztalati pontot is jelent. Hány százalék a munkanélküliség? 3,8%, az abszolút elfogadható, és úgy tűnik, hogy ezt a nagyon nagy halálozási hullámot, ez sikerült ezzel a frissítéssel megoldani. Ez legalább örvendetes. Igen, hát amit egészségügyre költünk, meg amit a rendőrségre költünk, az nagyon sok. De úgy látom, hogy szerintem ezt a börtönt ezt be is lehet zárni. Most úgy ideiglenesen. És akkor így már pozitívban is vagyunk. Egy picit pedig zsúfoltabban fogok építkezni. Ide még el fog férni egy parkoló is. Egy ilyen nagyobb darab is. Parkolóknak nem sok a fenntartási költsége. Szerencsére. Alakítsunk ki itt egy kis közteret.
Ez milyen jól néz ki, csak kár, hogy nem lehet normálisan lerakni. Nem egészen egyszerű, de kell majd a Move It mód, mert szúrja a szememet. Szabályosan, hogy ezek ennyire csálék. Így most már, hogy nincsen börtön, egészen jól állunk anyagilag. És nem is panaszkodnak a magas bűnözés miatt. Jó. Akkor ez egyelőre megoldódott. Jöhet a tovább építkezés, mivel itt enyhén sárga a terület, ezért akkor jöhetnek ezek a mixed housingok. Az lenne jó, hogyha egy vonalban épülne, de jó, annyi esetleg elmegy, majd kitöltöm valamivel. És lehet még ezt itt is folytatni. Végén még tényleg kap ide a vasút egy megállót, ha így folytatjuk. Vagy még egy buszt ide bevezetek. Ezt majd meglátom. Aha, tehát most jelen pillanatban a 4A így egy ilyen hurkot köt rá a kórháznál, a saját vonalára. Végülis akár ez így is működhet, bár a villamossal már kiszolgált a kórház. De úgy látom, hogy várnak rá, akkor maradhat a betérés. Néhány taxi, Droszt gyorssegélynek. Arra vigyázni kell, hogy nehogy a villamos útvonalába építsük, mert akkor az egyik akadályozni fogja a másikat. Praktikusan a taxi a villamost. És egyébként minél nagyobb a város, annál könnyebb kitalálni szerintem, hogy mi az, amit építesz. Mert ilyenkor már szinte adják magukat az épületek, de az egy nagyon nagy segítség a CS1-hez képest, hogy sokkal változatosabbak az épületek, és én gyanítom, hogy ez majd még bővülni fog a továbbiakban. Jó, kielégítő most már a költségvetés, azt kell, hogy mondjam. Ez mindenképpen egy öröm és boldogság. Még a gyárral itt lehet terjeszkedni. Azonnal be is épül. Van egyébként olyan signature building is, amit a mixed épülettel lehet elérni, de az Epicurean Garden-t azt már elértük, a Figura building az még nagyon messze van. Viszont a Switchkon az már látható közelségben, még 3 darab 5. szintű gyárépület, és meg vagyunk. A farmát is meg tudnánk, hogyha építenénk orvosi egyetemet, de arra meg a gatyám rámenne. Jelen pillanatban pedig csak a magas zajszennyezettség miatt panaszkodnak, ez jó. Ránézek a forgalomra, a közlekedésre, akkor pedig az úgy alakul, hogy 60% fölötti a traffic flow, de most azáltal, hogy ebben a részben azért jelentősen fejlesztettük a közlekedést, talán már minden egy kicsit könnyebb lesz. Hogy használják ezt a 4-es villamost, ez is kielégítő a 7%-os kihasználtsággal, de most jelen pillanatban a 3-as vezet leginkább. Ez egyébként fontos mindig nézni, hogy föl is tudnak-e ott szállni, tehát hogy meg legyen építve rendesen az út. Mert előfordulhat az, hogy a rezidentálok azt mondják, hogy örülnek neki, hogy ott van a villamos megálló, de aztán meg nem tudnak felszállni, mert nincs odaépítve gyalogút, szóval erre fontos, hogy figyeljetek. Itt van az alagutas átkötés, akkor nézzük, hogy mennyien használják. Itt például majd meg kell építeni még a gyalogutat, és úgy látom, hogy a gyárnegyedbe már csak egészen kevesen mennek ki, mondjuk ez lehet, hogy azért is van, mert este van most, ilyenkor már senki nem akar dolgozni. Itt a külső részen pedig már szinte senki nem használja, de ez nem probléma, mert a továbbiakban majd úgyis eltérő irányokba fognak tovább menni ezek a villamosok. Itt akkor megépítjük a kapcsolatot a parkkal, és még ide teszünk be egy ilyet is. Nem is tudom egyébként, hogy ezzel a magas zajszennyezettséggel mit lehetne kezdeni. Gyakorlatilag eddig minden városban volt vele problémám. Közel 35 000-en vagyunk már Florában,
és 3500 tapasztalati pont a szintlépésig. Ide pedig kelleni fog még egy busz, hogy ezt rendesen kiszolgálja, de lehet, hogy megvárom, amíg ez itt mind beépül, és akkor így jöhet majd a buszpályaudvar felé. Sőt, hogyha jól látom, akkor itt van nekünk egy 2-es A buszunk, amit viszont meg lehet hosszabbítani. Itt a Pacific Street-en keresztül. Ami által jelentősen nagyobb lesz a forgalma a 2A-nak. Ilyen esetekben, hogyha nem találnátok, hogy merre megy a busznak az útvonala, akkor érdemes teljesen megváltoztatni a színét, és akkor mindjárt lehet ezzel kapcsolatosan valamit kezdeni. Igen, most ez egyelőre jó lenne, hogy itt fordul, de annyira mégsem, mert hogy én nem itt szeretném vezetni, hanem a sétáló utcán keresztül, amit nem annyira szeret a játék. Itt kötné rá a hurkot, de akkor szeretném, hogyha ide a központi buszállomásra bemenne. Ez a nagyon szerencsétlen, és visszafele is erre jöjjön. Sétáló utca, és így. Akkor rendesen megcsinálom végig útnak. Hát így változnak a dolgok akár menet közben is. És akkor viszont ez ide is kerülhet, és nem kell neki kitérnie a hitéből. Így ezennel akkor van egy szép hosszú 2A buszunk, és jöhetnek még rezidentálok. A pénzünk pedig közel 4 milliónál jár már. Egy Kóbor 3-as villamos, nem tudom, hogy mit keresett erre, de valószínűleg, hogy csak arról van szó, hogy itt most jön ki a remízből. Kéne ennek itt egy átkötést csinálni. És erre fog majd elmenni. Éppen, hogy elfér, de ez nem baj. Itt ezt be lehet kötni, és innentől kezdve akkor nem fogják a többi villamos zavarni. Úgy tudnak beállni a forgalomba, meg kiállni a forgalomból. Ott egy jó nagy csattanás. Még a 4B is bekapta az áldást. The winter is over. Már bátrabban merek ilyeneket is építeni. Tulajdonképpen, hogyha akarnám, már akár a börtönt is visszakapcsolhatnám, de 1% a bűnözés valószínűsége Florában. Ezt majd később simán vissza lehet kapcsolni, de addig nem terhelném vele feleslegesen a költségvetést. Azt viszont lehetne, hogy az exportot még megnöveljük egy kicsit, mondjuk egy ilyen pótlólagos turbinával, meg egy ilyennel, mert úgy tűnik, hogy erre is van kereslet, és akkor majd mindjárt meglátjuk, hogy ebből mennyit sikerült nyerni, de úgy látom, hogy stabilan 40 000 a profit, nem fölugrott 50 000-re. És ezzel viszont egészen közel kerültünk már a 13. szinthez. Megnézzük, hogy akkor mely épületeket lehet szanálni. Szerintem ezt a klinikát akkor mindenképpen el lehet innét takarítani, bár ennek nem fognak örülni, meg pár dolgozót így szélnek is eresztünk, de akkor lehet helyette valami barátságosabbat ide építeni. Kicsit kiterjesztjük ezt a passzásparkot, pár fával még föl is dobjuk az egésznek a hangulatát. Úgy jó változatosan. Mennyivel vidámabban néz ki, mint egy klinika? Ide is biztos, hogy hagynék egy vékony sávot, mielőtt beépítkezek, hogy ne nyomják egymást agyon az épületek. Ahhoz képest, hogy 50%-os sűrűség elég sűrűn rakta le ezeket.
Ugye ahogyan már a korábbiakban mondtam, heterogén várostervezés, minél változatosabban rakjátok le az épületeket, annál jobb lesz a végeredmény. És szerencsére a CS2-ben erre már bőven van lehetőség. Mondjuk belegondolok, hogy mi lehet ebből a játékból majd pár év múlva, az elég jól hangzik, ha csak nem rontják el, de remélhetőleg most már mélyponton túl vagyunk. De pedig egy nagy, pontosabban 2 nagy waterfront housing, hogy a maffia is be tudjon költözni, és ez lehet majd még a jövőbeni terjeszkedési irány. Ez itt pedig majd a Saturnus negyed lesz a továbbiakban. Sikeresen elértük a 13. szintet, 325 000 pénz, 13 development point és 24 új területet is ki tudunk oldani. Ezzel akkor én megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez volt a hétfői City Skylines, szerdán jövök a MacTower Tycoonnal, pénteken az Age of Mythology Retold-dal, és figyeljétek az Andrew City Life-ot, mert nagy valószínűséggel egy régi ismerős, a Reszombat, a nosztalgia tartalom is vissza fog térni egy teljesen egyedi stratégiai játékkal. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!